Szabadkai Köztisztviselőség vállalata elkezdte a konténercseréket. A régi konténereket lecseréljük új típusú konténerekre, amelyeknek a fedele két részből áll. Ez jóval megkönnyebbíti a használatát, mivel nem kell az egész fedelet felemelni, és így a gyengébbek, gyerekek is bírják használni a konténert. Ezt a konténercserét elkezdtük a központba, és folytatni fogjuk a város pereme felé, a többi helyi közösségekbe és a lakótelepülésekre, mint a Prózika és a Sugárok. Ezzel az alkalommal szeretném azt is kihangsúlyozni, hogy a lakosság körében, tehát a tömbházak területén elkezdtük osztani az értesítéseket, amelyben kihangsúlyozzuk, hogy hogyan is kellene, hogy kinézzen ezeknek a konténereknek a használata. Tehát röviden csak azt, hogy ne dobálják mellé a szemetet, és a nagyobb terjedési szemeteket tessék összehajtani, hogy minél több hely jusson a másik szemétnek is. És hogy ezzel ne keletkezzen mellette illegális szemétlerakó, ezt szeretném felhívni külön a lakosság figyelmét. De különben is a mi szolgálatunk megindult ennek az osztásával, tehát az értesítések osztása, amelyek a postaládákban fognak tartani. Még egyszer szeretném ezt kihangsúlyozni, hogy ezt abban az érdekben csináltuk, hogy megkönnyebbítsük a lakosságnak a szemét gazdálkodását, a szemétnek az eldobását az 1 kilométeres konténerekbe, mivel a konténerek most kétrészesek, és a fedél könnyebb. Konténer fedél kétrészes, és így könnyebben használható.